Sziasztok! Noémi vagyok, és ez egy új videó a csatornám. Remélem, hogy minden rendben lesz a hanggal. Vettünk egy új mikrofont, és ezt próbáltuk tesztelni. Közben lement a nap is, annyi ideig szórakoztunk vele, de most már úgy vagyok vele, hogy fel szeretném venni ezt a videót, aminek a tematikája szintén még egy őszi téma lesz. Igazából azt a címet adtam neki, hogy hogyan romantizáljuk az őszt, vagyis hát, hogy én hogyan romantizálom az őszt, és ebben szeretnék nektek tippeket adni. Nekem egyébként a szeptember és a december közötti időszak, tehát ez a 4 hónap nagyon fontos, és nagyon szeretem őket. Én igazából nagyon nagy karácsonyrajongó vagyok, illetve az őszt is nagyon szeretem, mint évszakot, és ennek a videónak a célja az benne igazából, hogy hát nem az a célom, hogy megszeretessem veletek ezt a pár hónapot, de hogy kicsit próbáljunk úgy tekinteni, hogyha ez is amúgy gyönyörű lenne. Ugyanúgy, mint egy nyár vagy egy tavasz, szerintem szintén nagyon sok jó dolog történik ebben a pár hónapban, úgyhogy így ez lenne a videónak a témája. Nekem egyébként az ősz magát a befordulás vagy a befelé figyelést jelenti. Ilyenkor egy kicsit lelassulok, és próbálok így befelé figyelni, illetve így a kisebb dolgokat is észrevenni. Hát kicsit nehéz így megfogalmazni, de mindenképp így a befelé figyelést emelném ki, mint az egyik legfontosabb dolgot. És akkor hoztam is 10 tippet, hogy hogyan tudjátok így magát ezt a pár hónapot, vagy így az őszt romantizálni. És szeretném kiemelni, hogy ez nem azt jelenti, hogy mindenkinek élveznie kell ezt a 4 hónapot, és tényleg így a rossz dolgokat így teljesen elengedni, és ilyen toxikus pozitivitást követni, mert nem ez a célom, csak szeretném veletek is kicsit így megszerettetni ezt a pár hónapot. Az első ilyen az lenne, hogy dekoráljatok. Én szeptember 1-én már elég durván elkezdtem dekorálni, és kicsit sem bántam meg, mert így igazából már szeptember elejétől fogva őszi hangulatom volt, és az, hogy így pár díszünk már kint volt, így meghozta a kedvemet magához ez a pár hónaphoz, és szerintem nagyon fontos, hogy kicsit ilyenkor így az otthonunkban is megteremtsük az évszakoknak így a színeit, vagy akár a hangulatát is. Szerintem ez nagyon sokat hozzá tud adni ahhoz, hogy tényleg így át tudjunk szellemülni, és értékelni tudjuk ezt a pár hónapot. A második ilyen pont lenne, hogy csinálj őszi tematikájú programokat. Itt gondolok akár benti vagy kinti programokra is. Benti lehet esetleg egy tökfaragás. Tudom, hogy mi amúgy nem ünnepeljük a Halloween, de amúgy most már szerintem egyre elterjedtebb, és mi minden évben szoktunk tököt faragni, úgyhogy ez is egy program lesz idén is, és szerintem amúgy nagyon jó kis közös, akár családi vagy baráti program lehet. Úgyhogy ezt mindenképp ajánlom, illetve hogyha így benti programokra gondolok, még rengeteg kiállítás van ősszel, illetve múzeumokba is lehet menni. Ugye 2 nap is van, amikor ezek ingyenesen látogathatók, október 23-án és november 1-én is. Nyilván, hogyha rosszabb idő van, akkor nem nagyon tudunk kimenni, de pont ezek miatt lehet társasozni, legózni, tényleg így rengeteg mindent, filmezni, sorozatozni, úgyhogy tényleg használjátok ki, hogy oké, hogy most nincs olyan jó idő, mint nyáron, de ettől függetlenül lehet olyan programokat is csinálni. A harmadik pont az, hogy fogad be a meghitbe kuckózós pillanatokat. Igazából itt arra gondoltam, hogy ősszel van egy különös vibe-ja így annak, hogyha bent vagyunk, és tényleg kicsit így átszellemülünk, akár egy közös filmezés, tényleg nagyon sok minden, és hogy valahogy próbáljuk ezt meg egy kicsit így, nem is tudom, jobban nézni olyan szempontból, hogy ez egy tök jó dolog, hogy kicsit lelassulsz, kicsit magaddal foglalkozol, akár engedsz egy káld vizet, és akkor, nem tudom, fürdőbombázol, tehát hogy kicsit az ilyen meghittebb pillanatoknak is szerintem lehet örülni. A negyedik pont az lenne, hogy hódoljunk be a szezonális ízeknek. Itt több mindent is felírtam, az egyik ilyen a körte, a gyömbér, sütőtök, szilva, cékla és alma. De ide még szerintem nagyon sok mindent sorolhatnánk. Nekem tervben volt, hogy több mindent is sütök, főzök ősszel, és amúgy a sütőtökös dolgokkal nagyon jól állok. Szeretnék majd egy céglás ételt is csinálni, annyira nem vagyok oda a cégláért, de rengeteg vasat tartalmaz, ami meg úgy tök hasznos, úgyhogy majd így próbálok ezekre figyelni, illetve hogyha már akár csinálunk egy sütőtök krémlevest, annyira fel tudja dobni így az otthoni illatokat, és kicsit így, nem tudom, az őszi dolgokra emlékeztet, szóval amúgy meg szerintem tök jó, hogyha egy ilyen kis illatbombát csempészünk otthonra. Az 5. pont az lenne, hogy menj ki a természetbe, úgyhogy itt hoznám a kültéri programokat.
Mi nem olyan rég voltunk amúgy a Kamara erdőbe, és amúgy csodálatos volt, illetve ma is tervezünk menni a Kopa-szigátra, ami amúgy nagyon közel van hozzánk, de amúgy szerintem nagyon csodálatos ilyenkor az erdőben sétálni, vagy egy kicsit kimozdulni, mert nincs ez a nagyon durva meleg, meg füllett idő, mint nyáron, hanem nagyon kellemes szokott lenni az időjárás, úgyhogy én mindenképp ajánlom, hogy ilyenkor menjetek ki a természetbe, a kis friss levegőre is nagyon jót fog tenni, amúgy mentálisan is, és fizikálisan is. Felírtam amúgy egy-két dolgot, vagy egy-két helyszínt, amit én ajánlok. Rengeteg arborétum van amúgy, így Budapesthez közel is, vagy akár Budapesten. Amit mi nagyon szeretünk, az az Alsúti arborétum, de írtam fel még ugye a Kopa-szigátat, a Normafát, a Kamara-erdőt és a Margit-szigetet, de biztos, hogy ezeken kívül még ti is egy csomót tudtok, úgyhogy ha a komment szekcióba így gyűjtünk párat, az szerintem tök szuper. De mindenképp ajánlom, hogy menjetek ki a természetbe, mert tényleg szerintem csodaszép ilyenkor, főleg ahogy így sárgulnak be a fák, hullanak a falevelek, tényleg szerintem gyönyörű ilyenkor a természet így fotós szemmel is, de nem csak fotós szemmel, hanem laikusan nézve is, amúgy szerintem gyönyörű. A 6. pont az lenne, hogy süss, főz őszi ételeket, és ahogy már korábban említettem, amúgy igyekszem így ősszel, télen vagy bármilyen évszakban sütni, főzni. Nyilván nyáron nem sok kedvem van hozzá, de így ősszel azért sokkal több. És amiket már sütöttem, az amúgy sütőtökkel kapcsolatos. Csináltam sütőtökgolyót, ami iszonyatosan finom volt, úgyhogy majd csatolom, hogy milyen recept alapján készítettem el, de nagyon jó volt. Illetve most szeretnék jövő héten csinálni a sütőtökös risottót. Csináltam már sütőtök krémlevest, és az is nagyon finom volt, és minden évben nagyon szeretjük. Jövő héten tervezek még rozmaringos pulykamell filét csinálni, ilyen ciklás kinoa salátával, úgyhogy arról majd még jelentkezem, hogy milyen lett, de szerintem úgy biztos jó lesz. De még ugye barátkozok a céklával, szóval nem mondom azt, hogy ez lesz nem a kedvenc ételem, de azért biztos, hogy nagyon finom lesz, illetve rengeteg ilyen kört is, akár almás sütit is lehet csinálni, én azt amúgy imádom. Szóval rengeteg olyan recept van, főleg, hogyha beírjátok akár Sweet Kitchenre, hogy ősz, akkor rengeteg olyan receptet fog kidobni, ami akár így az aktuális őszi ízeknek megfelel. Úgyhogy tényleg csak ajánlom, hogy mindenképp nézegessetek ilyeneket, és akkor hát, ha kicsit megjön jobban a kedvetek. A 7. pont az lenne, hogy találd meg az őszi ruhatáradat. Itt arra gondolok, és majd próbálok ide akár magam mellé egy-két ilyen őszi szettet bedobni, akár így Pinterestről, vagy bárhonnan. Nagyon fontos nyilván amúgy is, hogy megtaláld így a saját stílusodat. Ősszel amúgy más színeket lehet felvenni, vagy nekem az különösen tetszik, hogy kombinálni tudod a szetteket, rétegezni tudsz egy csomó mindent, és szerintem nagyon jó szetteket lehet kihozni ezekből. És nyilván tudjuk, hogyha olyan szettben indulsz el, ami neked is nagyon tetszik, meg komfortosan érzed magad benne, akkor nyilván a kedved is jobb lesz, és ezáltal nyilván jobban fogod kedvelni azokat a napokat, ahol tényleg úgy öltözöl, ahogy neked tetszik, meg neked komfortos. Úgyhogy azért is ajánlom, hogy erre is kicsit ügyeljetek így ősszel, mert nagyon sokat tud dobni a hangulatotokon is, hogyha tényleg így tesztek, mert szerintem ez nagyon fontos. Nekem amúgy most nagyon sok ruhámat kellett szelektálnom, vagy legalábbis nem volt muszáj, csak hogy nagyon sok mindent nem hordtam, ezért ezeket el fogom adományozni, és most még így frissítgetem újra vissza az őszi ruhatáramat, de mindenképpen szeretnék pár új darabot magamnak is, úgyhogy majd lesz erről is videócsatornán, de még majd meglátjuk, mert általában, hogyha turizni megyek, akkor nem mindig találok dolgokat, úgyhogy ha van valami jó turis hely, amit tudtok, akkor azt is írjátok meg. A 8. pont az lenne, hogy nézz komfort sorozatokat és filmeket. Hát nekem erről amúgy óriási listám lehetne, hogy az egyik ilyen, amit minden egyes ősszel végignézünk, az a Harry Potter filmek. Most amúgy a 2. rész végénél járunk, úgyhogy nem járunk annyira elől, de amúgy nagyon szeretjük, és amúgy is nekem az első a kedvenc részem, úgyhogy ezt így gondoltam, hogy bekapcsolom a háttérbe, de egyszerűen annyira leköt mindig a film, hogy esélytelen, hogy én azt ne nézem végig, úgyhogy folyamatosan azt nézem, mert annyira imádom. Illetve nekem a kedvenc sorozatom az a Gilmore Girls, ott is amúgy nagyon sok rész van, ahol ősz van, kb. Így olyan érzésem van mindig a Gilmore Girls-ben, mint hogyha az őszi és a téli hónapok váltakoznának, mert nagyon sokszor van ősz, és nagyon sokszor tél,
úgyhogy azt is amúgy nagyon ajánlom annak, aki szereti az ilyesmi stílusú sorozatokat. Amit még felírtam, az a Hókusz Pókusz, felírtam még a Szellemírtókat, a Beetlejuice-t, a Hubie Halloween-t, ezt Netflixen találjátok, és Adam Sandler játszik benne, és az szerintem amúgy nagyon vicces. És felírtam még a Boszorkányvárost, azt pont most néztük meg valamelyik héten, és amúgy nagyon aranyos volt, meg egy tök jó ilyen kis családi film, és szerintem még rengeteg ilyen van, úgyhogy ti is nyugodtan dobáljátok be a komment szekcióba, meg majd én is próbálok még párat így bedobálni, mert szerintem úgy rengeteg ilyen van. A 9. pont az pedig az lenne, hogy teremtsd meg az otthon melegét. Itt gondolok akár egy gyertyára, most mi vettünk amúgy egy szójagyertyát, és amúgy nagyon jó, ráadásul ilyen kanócos, és sosem volt kanócos gyertyám, és nagyon jó, ahogy így ropog, nem tudom, iszonyatosan jó illatot áraszt a házban, úgyhogy így nagyon szeretem, rengetegféle gyertyánk van, de nem is csak ezekre gondolok, hanem akár ilyen kis hangulatvilágításokkal is, de hogy legyen egy ilyen kis melegsége az otthonodnak, amikor belépsz, úgyhogy ezt is szerintem fontos kiemelni, és mindenképp szerettem volna elmondani. Amúgy sok magyar vállalkozótól lehet gyertyát venni, és én is inkább arra próbálok búzítani titeket, hogy támogassuk őket. Én is amúgy vállalkozó vagyok, de amúgy nekem nincsenek gyertyáim, szóval nem ezért mondom. Csak tudom, hogy mennyire jól szokott esni valakinek, hogyha vállalkozóként tőle vásárolnak, úgyhogy szerintem ez is amúgy nagyon jó. És az utolsó tippem, egyben a 10. tipp, az az lenne, hogy készíts egy őszi playlistet. Ide amúgy igazából én Spotify-on szoktam összegyűjteni egy ilyen lejátszási lista alatt több dalt is. Ezt így össze szoktam hallgatni, valamúgy karácsonyi is, úgyhogy általában amik megvannak, azokat szoktam így bővíteni, de ezt mindenképp ajánlom, hogy csináljatok egy saját lejátszási listát, mert higgyétek el, hogyha mentek akár munkába, vagy bárhova tényleg, akkor tudjátok hallgatni, és ettől is amúgy ilyen kis őszi hangulatotok lesz. És ide tényleg olyan zenéket dobáljátok be, amiket ti szerettek, vagy szívesen hallgattok ebben az időszakban, úgyhogy tényleg ezt is nagyon nagy szívvel ajánlom, mert szerintem tök sokat hozzá tud adni ahhoz, hogy jó kedvetek legyen, vagy jó legyen az adott nap. Na, hát szerintem ennyi lett volna ez a mai videó. Remélem, hogy tetszett nektek, próbáltam azért így pár vágóképet is beletenni, illetve nagyon remélem, hogy jó volt a hang minősége, amúgy erről is nyugodtan írjatok, majd így próbálok ebben fejlődni. Nyilván nem szeretném mindig így tartani a mikrofont magam előtt, de most valahogy így sikerült, és már nem akartam annyit variálni rajta, de remélem, hogy tetszeni fog nektek ez a videó, és nyugodtan írjátok meg kommentben, hogyha van valami kívánságotok azzal kapcsolatban, hogy mit csináljak meg, de tényleg nagyon remélem, hogy tudtam ezzel segíteni, és egy kicsit, nem tudom, nagyobb kedvel nyúltok majd így az őszi dolgokhoz is, meg hogy tényleg így jobban fog tetszeni nektek ez a pár hónap. Remélhetőleg még lesznek őszi tematikájú vlogok akár, vagy bármilyen tényleg témában tartalmak, de amúgy most már nagyon közeledünk a tériesebb témájú videókhoz, úgyhogy még meglátjuk, hogy mire lesz időm és energiám, de nagyon köszönöm, hogy itt vagytok, és nagyon köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót, és hát akkor találkozunk a következőben, és nagyon köszi, úgyhogy sziasztok!